Szervusz, sok szeretettel köszöntelek ebben a kezdő, nagyon rövid hatha jóga videóban, melyet akkor javaslok végezni, hogyha nagyon kevés az időd, de szeretnél egy kicsit jogázni. Akkor kezdjük is el, helyezkedj el a talajon, vagy az emelvényeden egy számodra kényelmes ülőpozícióban. Ez lehet törökülés, sarokülés, vagy szukhászana, a könnyű ülésmód is, ugye amikor a két lábszár középen metszi egymást, előlévő lábszár párhuzamos a medencővel, lábfejek előre néznek. Illetve tudod, ha kötött vagy, akkor bármikor tehetsz magad alá egy emelvényt, jogablokkot, téglát, párnát vagy plédet. Akkor ha elhelyezkedtél, hunyd be a szemed, és engedd el a külvilágot. Billens középhelyzetbe a medencét, ülő csontokon vagy. A keresztcsont és a törzs merőleges a talajra, tekintet előre néz, kihúzod magad, és fejtetővel nyújtózol felfelé. Két kéz pedig a térdeken nyugszik. Tartsd meg így a testtartásod, majd vezesd a figyelmedet a légzésedre. Orron keresztül egyenletesen lélegezz. Minden belégzés emeli fölfelé a fejet, minden kilégzés süllyeszti lefelé a medencét. Majd legyen mélyebb a belégzés, és hosszabb a kilégzés. De ez a légzés továbbra is puha, szabadon áramló és egyenletes. Csak most már mélyebben és hosszabban lélegzel. Tartsd ezt a mély és hosszú légzést, és miközben tartod ezt a légzést, figyeld meg a bordakosár mozgását, a vállak emelkedését és süllyedését. És légy teljesen tudatos a légzésed folyamatáról. Figyeld, ahogy a hűvös levegő az orrjáratokon át beáramlik a tüdőbe, majd a tüdőből a felmelegített levegő az orrjáratokon át visszaáramlik a szabadba. Megfigyelheted a levegő hőmérsékletét, ízét, sűrűségét. Merülj el a légzésed figyelésében, de közben húzd ki magad, ne görnyedj össze, azaz. Majd lassan engedd el a légzésed figyelését, és figyeld, ahogy minden egyes belégzés energiát ad neked, és minden egyes kilégzés segíti, hogy ez az energia lassan szétáradjon egész lényedben, és elcsendesedjen a tudatod. Figyeld, ahogy a tudatod elcsendesedett, és őrizd meg ezt a nyugalmat a teljes jóga óra folyamán. Majd lassan térj vissza a spontán légzésedre. Még maradjon lehunyva a szem, de tudatosítsd magadban, hogy a ráhangolódás véget ért. Majd a következő kilégzéssel finoman döntsd előre a fejed, tedd össze a két kezed imapózba, köszöntsük egymást. Namaste. És akkor megérkeztünk mentálisan az órára, most folytatjuk egy kis gyors bemelegítéssel, ehhez állj fel, hogyha használtál valamilyen emelvényt, akkor azt tedd félre, most nem lesz rá szükség, szőnyeg közepén vagy, nyiss egy csípőszéles terpeszt, csípőn a kéz, belégzésre emelkedj lábújhegyre, kilégzés gördű sarokállásba. Belégzés lábújhegy, kilégzés sarokállás. Ha nehéz megtartani az egyensúlyt, akkor bármikor neki támaszkodhatsz a falnak, egy bútornak, illetve keress a távolban egy fix pontot, kapaszkodj bele, az segít megtartani az egyensúlyt. Majd ha legközelebb lábújhegyen vagy, maradj úgy, nyújtózz meg, belégzés, kilégzés, engedd le a sarkad.
Helyezd a testsúlyt a bal lábadra, jobb lábadat emeld meg, és kezdj el nagy köröket leírni a térdeddel. Átmozgatjuk a csípőizületet, térdizületet. Majd körözz a másik irányba. Tudod, bármikor neki támaszkodhatsz a falnak, széknek vagy a bútornak, hogyha nehéz lenne megtartani az egyensúlyt. Írd le még egy nagy kört, majd tedd le a lábad, és emeld meg a másik lábad. Átmozgatjuk a másik oldalt is. Illetve nem csak átmozgatjuk a izületeket, hanem ugye a tartólábat erősítjük, illetve az egyensúlyérzéket fejlesszük. Majd körözz a másik irányba. Azaz, nagyon jól csinálod. Írd le még egy kört, majd engedd le a lábad, maradunk továbbra is csípőszéles terpezben, és kezdj el a medencével, csípővel nagy köröket leírni. Egy kör, egy légzés, másik kör, másik légzés. Én lehet, hogy egy kicsit gyorsabban végzem, nem a légzésem ritmusában, mert beszélek, de te végezheted lassabban is. Majd körözz a másik irányba. Írd le még egy nagy kört, majd állj meg középen, zárd a lábakat, hozd imapózba a kezed, oldalra hajlások lesznek, kilégzésre elhajolsz jobbra, belégzés közép, kilégzés másik irány, belégzés közép, és ezt folytasd. Amire figyelj, hogy a medence középhelyzetben marad, farizmok, combod dolgozik, illetve az egész test maradjon egy síkba, azaz. Végezz még egy-egy oldalra hajlást mindkét oldalra. Majd, ha legközelebb középhelyzetben vagy, engedd le a kezed, hajlítsd a térdeket, térd fölött a combodra. Támaszkodj rá, domborítani és homorítani fogunk. Belégzésre emeld ki a fejedet, álladat homoríts, kilégzésre domboríts. És akkor ezt folytasd saját légzésed ritmusában. Figyelj rá, hogy mindig a medence mozdul először, és a fej utoljára. Végezz még egy domborítást és homorítást, majd ha legközelebb középen vagy, állj meg, emelkedj föl, belégzésre nyújtózol a magasba, kilégzésre jobbra-hátra csavarsz, jobb kéz hátul, bal kéz elő, belégzés közép, kilégzés másik irányba csavarsz, belégzés közép, és akkor ezt folytasd. Figyelj rá, hogy a medence végig előre néz, gerincscsavarást, a gerinc háti és nyaki szakaszán hozod létre. Jó, tehát a medencével ellen tartasz, nem kell hátrafordulni, azaz. Végezz még egy gerincscsavarást mindkét oldalra, majd ha legközelebb középen vagy, nyújtózol a magasba, majd belégzés, hajlítsd a térded, engedd le magad székpózba, kilégzésre hajolj előre, térdeket bármikor hajlíthatod. Belégzés székpóz, kilégzés felnyújtózol, belégzés utkatászana, kilégzés pádahasztászana. És akkor írj még le egy-két kört, még egy kicsit átmozgatjuk a teljes testünket. Majd, ha legközelebb fölnyújtóztál, nyújtózz meg belégzésre, és kilégzés. Engedd le a kezed, és készülj, jönnek az ászanák. Akkor az első ászanánk egy egyensúlyi gyakorlat lesz, a fapóz. Ehhez helyezd a testsúlyt a bal lábadra, jobb lábadat fordíts kifelé, lábujjakon támaszkodsz. Bal kezedet hozod a csípőre, és a jobb kéz segítségével sarkadat húzod a gáthoz, talpadat nyomod a combnak. Ha nem tudod itt tartani a lábad, teheted a lábszáradra, vagy a talajra, de a térdre ne tedd. És akkor, ha megvan az egyensúly, imapózba hozod a kezed, és vagy így maradsz, ha már ez is bizonytalan, vagy ha szeretnéd, akkor belégzésre felnyújtózol, és megérkezel a fapózba. Tenyerek vagy együtt vannak,
összekulcsolod őket, vagy ha nehéz így tartani, akkor megnyithatod a kezeket. Illetve bármikor lehet ez egy könnyítés, hogy neki támaszkodsz valaminek. Védj még egy-két lélegzetet, majd a következő kilégzéssel engedd le a kezed, lábad és tádászanába érkezz meg. Megcsináljuk a másik oldalra is. Most a másik lábadat fordíts kifelé, bal kezed segítségével húzod a sarkadat a gáthoz, és ugye vagy a gáthoz teszed a sarkadat, vagy a lábszára támaszkodsz, ahogy az előbb bemutattam, majd imapózban a kéz, és akkor vagy így maradsz, vagy ha megy, akkor belégzésre felnyújtózol, és megérkezel a fapózba. És akkor figyelj rá, hogy a talpadat nagyon erősen nyomod a combodnak, ahogy a combot is a talpadnak. Medence, te tartsd a kezed, én most csak bemutatom, hogy mire kell figyelni. Medence előre néz, de közben van egy intenzív csípőnyitás, tehát a fent lévő térdedet húzod hátra kifelé, azaz. Tekintet előre néz, könnyök nyújtva, ha megy, és puhán egyenletesen lélegzel. Majd a következő kilégzésre engedd le a kezed, engedd le a lábad, és tádászanába érkezz meg. Majd innen tádászanából helyezkedj el a szőnyeg első egyharmadába, úgy, hogy majd hátra tudj lépni. Virabhadrasana 1 lesz, akkor belégzésre jobb lábbal lépj hosszan hátra, miközben már emeled is a karodat a magasba. És akkor a hátul lévő lábad nyújtva, lábujjakon támaszkodsz, előlévő láb hajlítva a térdaboka fölött. Tenyerek együtt, de hogyha ez sok, akkor kulcsold össze a kezeket, lehetnek válszélességben, vagy imapózban a mellkas előtt. És akkor puhán egyenletesen lélegzel, tekintet előre, picit fölfelé néz. Majd úgy fogunk kijönni, hogy lendületet veszel, és a következő belégzésre előre lépsz. És érkezz meg tádászanába. Védj egy-két lélegzetet, megfordulok, de neked nem kell forgolódni, csak azért fordulok, hogy jobban láss. Megcsináljuk a másik oldalra is. Akkor belégzésre most bal lábbal lépj hosszan hátra, és vedd fel a Virabhadrasana 1-et. Tudod, hátul lévő lábad nyújtva, lábujjakon támaszkodsz, előlévő láb hajlítva. Hogyha ez könnyű, akkor engedd magad mélyebbre, hogyha nehéz, akkor gyere följebb. Még arra is próbálj meg figyelni, hogy a hátul lévő lábhoz tartozó csípőlapátot rotálod előre, előlévő lábhoz tartozó csípőlapátot pedig hátra. Majd következő belégzésre lépj előre. És akkor tádászanába vagy. Innen le fogunk menni a talajra. Belégzésre nyújtózol a magasba, és kilégzés nyújtózó karral törzsel dőlj előre, döntesz, térdeket bármikor behajlíthatod, és ha már nem tudsz dönteni, menj át hajlításba, és érkezd meg állásból előrehajlásba. Két kéz válszélességben, vagy lóg a levegőben, vagy újbegyeken támaszkodsz, vagy tenyértámaszba. De tudod, térdeket kérlek hajlíts be, hogyha kötött lennél. És akkor kiemeled a szegycsontod, fejőgerinc ívét követi. Nekem most kicsit ki van emelve a fejem a mikrofon miatt, de te nézd a térdeket, lábszáradat. És lélegezz puhán, egyenletesen, miközben megnyújtod a tested hátulsó felszínét. Majd hajlítsd a térdeket, guggolj le, két tenyér válszélességben van, hátra fogunk lépni, jobb lábbal lépj hosszan hátra, emeld ki a fejed, mellkasod, és érkezz meg az egylábas hátralépésbe. Hátul lévő láb nyújtva, lábujjakon vagy, előlévő láb hajlítva térdaboka fölött. Fejedet, mellkasodat kiemeled. A két kéz az adottságaitól függően, ugye, lehet az, hogy újbegyeken támaszkodsz, vagy leteszed mindkét tenyeredet. Nekem igazából
az ujjbegyek vannak lent, így tudom kiemelni a fejemet és a mellkast. Majd lépj előre, gyere vissza, googolásba, megcsináljuk a másik oldalra is. Most a bal lábbal lépj hosszan hátra, hátul lévő lábadat nyújtod, kiemeled a fejed, mellkast, nagyon jó. És hosszítod a gerincedet, illetve a lábadat. Majd tedd le mindkét tenyeredet vállszélességben, és lépj hátra mindkét lábaddal, érkezz meg fekvőtámasz tartásba. Majd tedd le a térded, hajlítsd a könyököd, és egyszerűen csak engedd le magad hasonfekvésbe. Hozd a két karodat a törzs mellé, tenyérrel fölfelé, fejedet fordítsd oldalra, és pihenj meg hasisavássanában. Engedj el minden izommunkát, minden feszültséget, teljesen olvadj bele a talajba. Majd engedd el a befelé figyelést, és figyelj. Hasonfekvő humorító ászana lesz a Sphinx pose. Ehhez emeld kicsit a mellkast, hozd a két könyöködet a vállak alá vállszélességbe. Tenyerek és az alkarok is a talajon vannak, vállszélességben. Medencédet billented magad alá, ez azt jelenti, hogy a szeméremcsontodat finoman nyomod a talajba. Lábak lehetnek csípőszélességben, vagy zárt helyzetben, de már most a lábujjakon keresztül nyújtózol hátrafelé. És akkor ezt az aktivitást megtartva, tenyereket alkart a talajba nyomva, belégzésre emeld ki a mellkasodat, fejedet, és érkezz meg a Sphinx pózba, az alkartámaszos kobrába. Tekintet előre, picit felfelé néz, de nem kell nagyon felfelé nézni, a gerinc ívét követi. Vállakat húzd hátra, távolítsd a fültől, nyitjuk a mellkast, amennyire lehetséges. Szeméremcsontot a talajba nyomod, lábujjakon keresztül nyújtózol hátra. És élvezd ezt a finom, kis könnyed homorítást. Vigy még egy-két lélegzetet. Majd úgy fogunk kijönni, hogy engedd vissza magad a talajra. Hozd a két kezed a mellek mellé. Tenyereket erősen tolod a talajba, feltolod magad, és gyere a szőnyeg közepére, 4 kézlábállásba. Ugye a két csukló a vállak alatt van vállszélességben, a térdek pedig a csípő alatt csípőszélességben, tekintet a talajt nézi. Fel fogjuk venni a lefelé néző kutyát, ehhez tedd előrébb mindkét kezed egy tenyérnyivel, lábfejeket lábujjakra hozod, és kilégzésre kiemeled a medencét, kinyújtod a lábad, és megérkezel a lefelé néző kutyába. Könnyítés, hogyha a térdeket hajlítod, és akkor a két karod vállszélességben van, a fej a két felkar között, tekintet a rüsztöt nézi, a lábháti részt. Olyan vagy, mint egy fordított V, a karod, a törzsed és a lábad derékszöget zárnak be. És akkor fejtetővel előre lefelé, szedcsonttal előre lefelé 45 fokban nyújtózol, ülőcsontokkal pedig hátra fölfelé. Majd úgy fogunk kijönni, hogy gyere fekvőtámasztartásba, tedd le a térdet, ülj a sarkadra, és nyújtott lábú ülésben talpal felém helyezkedj el. Én most kicsit rézsutosan leszek, hogy láss. Akkor elhelyezkedtél nyújtott lábú ülésben, húzd ki magad, hogyha nehéz kihúzni magad, akkor hajlítsd be a térded, és úgy legyél. És akkor még egy gerincscsavarást végzünk így a rövid gyakorlat végén. Most nyújts ki mindkét lábad, próbáld kihúzni magad. Bal láb marad nyújtva, jobb lábadat hajlítsd be,
És a bokádat, talpadat tedd a térd mellé. Vagy belülre teszed, vagy kívülre. Oda tedd, ahol leginkább úgy tudsz ülni, hogy ki tudod húzni magad. Jó? Tehát lehet belül, lehet kívül a lábfej a térd mellett. Majd, ha megvan a lábtartás, térd alatt kapaszkodj a lábszáradba, húzd ki magad, majd belégzésre felnyújtózol, kilégzés jobbra-hátra csavarsz, jobb kezedet leteszed hátul a gerinc vonalában, bal kézzel elől-átöled a térded, fejedet pedig elfordítod jobbra-hátra, és megérkezel a kis gerinc csavarásunkba. De figyelj, hogy ne húzd túl a csavarást, csak finoman, lágyan, kedvesen csavarunk. Próbáld meg a keresztcsontodat és a törzsedet merőlegesen tartani a talajra. Két váll egy vonalban van, nyújtott lábfejpipál. És a fejedet is elforgatod jobbra-hátra. Majd lassan kijövünk. Belégzésre fordulj előre, nyújtózz meg. Kilégzés, engedd le a kezed, nyújtsd ki a lábad. Másik oldalra is megcsináljuk, neked nem kell forgolódni. Akkor most jobb láb marad nyújtva, bal lábadat hajlíts be, húzd talpra, és tedd a bokádat, vagy a térd mellé, belülre vagy kívülre. Ha megvan, kapaszkodj a lábszáradba, húzd ki magad, belégzésre felnyújtózol, kilégzés balra-hátra csavarsz, bal kezedet leteszed hátul, jobb kézzel elől-átöled a térded, fejedet elfordítod balra-hátra. És akkor a hátul lévő kéznek a távolságát ugye a törstől úgy válaszd meg, hogy minél inkább billenteni tudd a medencét, de a két váll az maradjon egy vonalba. Itt lehet, hogy lent van teljesen a tenyered, lehet, hogy újbegyeken támaszkodsz, de az is lehet, hogy egy könyvre vagy jógatéglára szükséges támaszkodni. Majd a következő belégzéssel fordulj előre, nyújtózz meg, kilégzés, engedd le a kezed, engedd le a lábad, és helyezkedj el háton fekvésben, fejjel felén vagy a monitor felé, és készülj a kis relaxációnkhoz. Egy villámrelaxáció lesz, hogyha fázol, akkor nyugodtan takarózz be, vagy vegyél fel zoknit, pulóvert. Most egy nagyon rövid 2-3 perces kis relaxáció lesz, ezzel zárjuk az órát. Akkor ha elhelyezkedtél háton fekvésben, fejjel felém, húgyd le a szemed. Lábaid kicsit terpeszben vannak, kezedet pedig nyújts ki a fejed fölött. Finoman billentsd a medencét, húzd be a hasadat, nyújtsd a hátadat és a nyakadat. És a sarkattól a fejed búbjáig nyújtózz meg két irányba. Védj egy-két mélyebb lélegzetet ebben a megnyújtózásban, miközben teljesen megnyújtózol a sarkattól a fejed búbjáig, ujjak végéig. Majd lazulj bele, és engedd el a nyújtózást. Majd vezesd a figyelmedet a jobb kezedre és a jobb lábadra, és belégzésre nyújtózz meg, érezd, hogy a jobb oldalat hosszúvá válik, majd kilégzés lazítsd. Majd hozd a figyelmedet a bal kezedre, bal lábadra, és belégzésre nyújtózz meg, a bal oldalat hosszúvá válik, majd kilégzés ellazítod. Majd rézsútosan keresztbe vezesd át a figyelmedet, jobb kéz, bal láb nyújtózik, belégzéssel nyújtózol, kilégzésre ellazulsz. Majd a bal kéz, jobb láb nyújtózik, megnyújtózol, kilégzésre ellazulsz. Majd mindkét kéz és mindkét láb nyújtózik belégzéssel, megnyújtózol, az egész tested hosszúvá válik, szinte centikkel hosszabb leszel, majd kilégzésre ellazulsz.
Majd magad mellé, a törzsed mellé hozod a két karod, tenyérel fölfelé, és ellazítod az egész tested. És végigvezeted a figyelmedet a lábujjaktól a fejtetőig, miközben elengedsz minden feszültséget, izommunkát, gondolatot, és tökéletesen ellazulsz. Belélegzel nyugalmat, kilélegzel minden feszültséget. Nyugalom és béke járja át egész lényedet. Majd lassan térj vissza a fizikai jelenbe, és tudatosítsd magadban, hogy a relaxáció véget ért. Mozgasd meg kézujjaidat, lábujjaidat, kézfejédet, lábfejédet, majd húzd talpra a lábad, gördülj az oldaladra, és itt az oldaladon fekve még egy-két lélegzetvételig pihenj meg. Majd, ha megvolt ez az egy-két lélegzetvétel, akkor a kezedre támaszkodva told fel magad, szemed továbbra is le van hunyva, és helyezkedj el egy kényelmes ülő pozícióban. Itt még védj 2-3 mélyebb lélegzetet. Majd, ha megvolt ez a 2-3 mélyebb lélegzet, a soron következő kilégzéssel döntsd előre a fejed, tedd össze a két kezed iman pózba, dörzsöld össze a tenyereket gyorsan, erősen, hogy felmelegedjenek. Majd a forró tenyereket tedd a szemeid elé, hagyd ott őket, és engedd, hogy a meleg átjárja a homlokodat, szemedet és az arcodat. Majd lassan pislogonyisd a szemed, húzd le a két kezed, tedd össze imapózba. Namaste. Egészségedre. Örülök, hogy ma is velem jogáztál, még ha egy ilyen nagyon rövid és kis gyors jogaóráról is volt szó. Remélem, hogy élvezted, hogyha van időd, akkor erre a rövid jóga videóra is tudsz gyakorolni, de hogyha többet szeretnél jogázni, akkor válasz egy hosszabb videót, illetve várlak sok szeretettel a személyesen is az óráimon is. Addig is csodaszép napokat kívánok neked. Szia!